Megláttam az Aldi húsvéti dekorációs és torta dekor termékeit, és teljesen beindította a húsvéti hangulatomat. Úgyhogy készüljünk együtt egy feldíszített répatortával. Hát nézzétek ezeket az apróságokat. Ezek színezett cukormázak, amikkel nagyon egyszerű dolgozni, ezek pedig ilyen kis figurák, amiből bármelyiket tehetes süteményre. Természetesen ehetőek, van belőle ez a tojásformájú, pillangó, virágok, mindenféle. Még gyorsan összeszedtem, ami kellett, mert mi a kerti partin fogjuk elfogyasztani ezt a fantasztikus tortát. Őszintén szólva én nem vagyok oda a tortákért, mert általában a piskóta dominál, amit én annyira nem élvezek. Ennél a répatortánál maga a piskóta rész is zamatos, ízes, tele van mindenféle különleges textúrával, úgyhogy lássunk is hozzá. Cukorral kikeverjük a vajat és a vaníliás cukrot, mennek bele a tojások egyenként, jön egy kis olívaolaj, majd a reszelt sárgarépa. Az eredeti recept mazsolát ír, de én azt a sárga barackal helyettesítem, szerintem sokkal finomabb, utána jöhet is bele a liszt és a sütőpor, só, szódabikarbóna, fahéj, majd mehet is a sütőbe 180 fokra 40 percre. A kihűlt félbevágjuk és a közepére és a tetejére teszünk ebből a mascarpone és krémből bőven. Vagy jöhet is a dekor, ma ezeket a pillangókat és a tojásokat használtam fel, szerintem nagyon-nagyon aranyos lett. Szépen díszítette az asztalt is, és a nyuszihoz meg a barihoz, amit szintén az Aldiban vettem, is tök jól illett. Ezek a dekorelemek is vasárnap kerültek polcokra, úgyhogy futás az Aldiba, a recept pedig a leírásban.